Sziasztok, és ebben a mai videóban tokabokázni fogunk. Itt most így hát jövő hónapról lenne kicsit szó. Jövő hónapban van a csatornánk szülőnapja. Visszanéztem az ilyen második-harmadik videót, hogy mikor készült. Kb. Így akkortól számolok mínusz egy hónapot, mivel már csak telefonomban volt meg. Mert úgy emlékszek kb. És akkor az jövő hónap, viszont a napot nem tudom már pontosan, azért jobb lenne, ha meg lenne a régi csatorna, de hát a kedves YouTube kitörölte. De akkor kiválasztom azt a napot, ahol a szülőnapom van, és akkor biztos, hogy nem fogom elfelejteni. Tehát jövő hónap 6-án csatorna szülőnapot ünneplünk, magát ennek az Ava YouTube-nak a csatorna nevét úgymond, de inkább nem is húzom tovább a szót, vágjunk is bele! Aztán már is reggel, ma van a második napja a sulinak. Fú, hát már most. Már most fura. Oké, jó reggelt, jó reggelt. Ja, jó reggelt, jó reggelt. Megjában. Wow. Kíváncsi leszek, hogy ma is ugyanolyan lesz-e. Szerintem biztos, hogy nem. Ja. Végre reggel. Az most így jó lesz. Én meg mindig nem értelek, miért kell így járni iskolába. Szüleim. Oké, hát te tudod. Na jó reggelt. Hát jó reggelt. Már menjünk is akkor iskolába. Gyerekek, nem kell menni sehova, ma nincsen tanítása. Tanárotok lebetegedett, és helyettesítés most nincsen, mert többi tanár is elég zsúfolt, szóval igen, már nincsen iskolán, nagy csőcső. Oké. Ez fura. Én itt maradok. Én is. Mi elmegyünk kicsit programozni. Oké, szerelmes pár. Hey! Mi is mondhatnánk ezt rátok. De mi nem vagyunk azok. Hát ez... Persze, persze. Tudod mit? Meghívlak étterembe. Oké. Akkor gyors felöltözök. Ja, az mindjárt elő is kutatom akkor. Ezt még nem pakoltam ki. Oké, itt is van. Akkor ez majd holnap. Jöttem. Mehetünk? Igen. Jó napot. Jó napot. Ó, jó napot. Vigyenek egy lapot és valószínűleg egy asztalt.
Köszönjük. Jó napot. Jó napot. Kenyér. És víz. Mit kérnek? Én mondjuk egy pizzát. Én is egy pizzát kérnék. Oké. Akkor hozzák majd a rendelésüket. Oké, kaptam egy bolonyét, kaptam 2 pizzát. Jó, neked. Meg is nézem gyors. Van a könyvbe. Aha, csilis. Aha, pepperoni megy szerintem. De pepperoni is lesz. Oké, itt egy pizza. Már csak a virsli kell. Itt van. Meg akkor meg egy ilyen. Oké. Nagyon jó, és most már a kemencébe. Oké, készen van. Már viszem is. Nagy tányért le kell cserélnünk kicsire. És már mehet is rá a fedél. És akkor küldhetjük is le. Meg is jött a kajájuk. Meghoztam. Köszönjük. Ó, nagyon jó. Ez tényleg nagyon finom. Tessék pohár. Köszönjük. Oké. Ez finom volt. Ként lehet fizetni. Oké, értettük. Fizetnénk. Oké. Pip! Viszontlátásra. Viszontlátásra. Ó, hol lehetnek már? Nem tudom. Az a baj, hogy én sem. Biztos mindjárt itt lesznek. Csak elmentek kajálni. Hát figyelj, ahogy a haveromat ismerem, az nem csak kaja lesz. Hát ez ilyen. Pedig ez csak kaja. Itt vagyunk. Voltunk kajálni. Ez az, nyertem! Hé! Csak ideig egyszerűleg. Oké.
Oké. Még beszélgetünk kicsit? Igen. Persze, hogy beszélgetünk még kicsit. Ha ez megtudja az igé, akkor itt bajok lesznek. Hagyjad, jó az, maradjon inkább a béke. De kokizunk. Aha, kokizunk egyet. Ne! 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 De ez angol volt. Jaj, ne! Angol! Nem, nem! Már megint! Na most! Beindítottam a számlálót. Ne! Jaj! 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 Na már! Ne! Jó, oké. Bántatlan. Ja. Jó ét. Én azért már lefekszem. És ha megyek lefeküdni, kop, szerelmes pár. Nem vagyunk azok. Mármint azok vagyunk, de akkor is. Hát jó, nekem tök mindegy, mit csináltok. Én alszom. Olyan mit aludsz? Nem tudom. Próbáljuk meg, úgysem sose ellenőr. Ez is igaz. Csak egy személyes francba. Akkor aludjunk itt a kanapén. Hát oké. Akkor kanapén alszunk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Szia!